Na, ennyi, ez ilyen egyszerű, igazából most nem is quadozni fogunk, hanem hószánozni. Hószánt próbáltam, csináltad-e már hószánon? Nem. Mit nem? Nem kurtam hószánon, erre vagy kíváncsi. Hát erre voltam kíváncsi, nem is fogsz. Tehát most egy geci irigy banda vagyunk, úgyhogy nem kapsz tőlünk anyagot. Na most valaki írja meg nekem azt, hogyha valaki meztelenül tüzet fúj a szájából, az nem szex? Nem. Az, hogy ott a villat, semmi ruha nincs rajtad, az nem szex? Neked honnan kezdődik a szex? Most részletezem. Jó, részletez. Hát ha nyalnak, vagy ha szophatok, akkor talán már kezdek valamit érezni, és utána már neki esetünk a többinek. Most mi itt pucéra most sétálok, hát ez már semmi. Figyelj, viszont ott a többi nézőnek, amikor te meztelenül vagy, az már szex, nem? Mert azért mennek oda, meg hát főleg azért hívnak meg titeket motoros találkozóra. Mennyire tudjátok, mennyire élvezitek ott a feelinget? Tehát a motorosokat amúgy is csípelt, tehát be tudod őket indítani, gondolom, itt ráteszem még egy lapáttal, mint bármelyik más bemutató. Simán. De hát ezért mondtam, hogy attól függ, hogy milyen műsort akarok. Ma akár leszbízhetünk is a színpadon, ott nyalás, vibrátor, minden. Hollá. Én már félek itt, de komolyan mondom, úgy kenned vágod, hogy itt a fiúk le vannak döbbenve, meg én is. Nem vagy normális. Hát nem. De most komolyan, melyik volt a jobb, a quad, vagy a hószám, melyik tetszett jobban? Hát nekem mindenben motor van. Beszéljünk a zenéről. Kurtál már zongorán? Nem. Motoron? De ezt megkérdezted. Motoron kurtál már? Hát simán. De milyen motoron? Na mesélj nekünk egy jó motoros kúró sztorit, de mesélj el elejétől végéig. Mit hát motoroztunk egyet, Kivel? megálltunk, Kivel? névtelen, aztán dugtunk egyet a motoron. De mutasd meg, gyere, mutassuk meg a pozíciót. A CKM web nézőinek megmutatjuk, hogy hogyan kurtál valakivel motoron. Mit csináljak? Ennyi? De hát így nem áll meg egy kétkerekű motor. Hát most mivel voltatok? Hogy ne állna meg? Hát így ferdén. Hát így kurt A középső sztendere hogy ne állna meg? Miről? Így kurt az ember veled ilyen lógó fejjel? Így és? Hát így? mivel? Kedves CKM nézőknek, tehát Niki Rydert így kurták meg egy Honda X11-e. Jó Honda X11? Igen. De jól lehet rajta kurni? Simán, kényelmes. Szerintem quadon nagyobbat lehetne kurni. Azon még nem csináltam. Figyelj, de ilyen képeket miért nem csináltak, hogy leszopjátok a kormányt, meg ilyesmi? Szerintem egy erotikus motoros naptárat lehetne csinálni. Nem láttad még a motoros fotószettemet. Rajta ülök a pedálon és nyalom a kormányt, akkor miről beszélsz? Nyalod vagy szopod? Nyalom. Hogy mondta Oncsik Zoli? Cukor az élet, csak meg kell tanulni szopni. Te megtanultál rendesen.